kész van. Hello! Hello! Sziasztok! Ez itt a YouTube Szák, és én Anna vagyok. Én Emilia. Én Korinna. És elmegyünk most a Tiszakecskei tanúsvényel, mert eljöttünk ide kirándulni. Sziasztok! És most bent vagyunk már az autóban, de majd bemutatnánk egy szereplőt közben. Ő itt Dóri, a én kis testvérem. Igen. És utazunk. És ő is szereplő a YouTube Szákban, de hát most ebben ő is részt fog venni. És ő most itt a hátul ül egy kis én itt ülök Emivel, és Emi meg Dórival. És most indulunk el. Igen, most indulunk. Megérkeztünk az első állomáshoz, a Tisza partjához. Ez még nem a túra, de ebben is van szép lámpányból egy jó pár. És a csokis keksz nagyon finom a Tisza parton. Nagyon finom. Na, utána... Csokis keksz nagyon finom. Tényleg finom. Ez itt a YouTube Cicák! Sziasztok! Érkeztünk a második megállóra. Ez a Spár. És csak jégkrémet veszünk. Na, a igazi túra még csak most kezdődik, ugyanis megvettük a fagyit, és mindent, ami már kellett. Vettünk hozzá egy kis topzsojt, és most nyitjuk a fagyit. Korina? Egy almondot vettünk. És most jön a liaba a És még kibontjuk a most jön a túra. Nos, 200 méter múlva hajtsunk ki az első kijáraton. Itt van a kanala. mi kanalat? Kiadok és mondjuk, hogy mik vannak ráírva. Meg is érkeztünk a harmadik megállóra. Ez itt már a túra. És most a jégkrémetről megettük, Dóri még eszi, de kibontjuk a topzsót, és mi van ráírva. Kezd ki abba. Na. Olvasd fel hangosan. Fognak olvasni. Szeretlek, tudtad? Dóri, mert elolvassa neki abba. Töltsd fel magad élményekkel. Az most megfogad. Jó, de jó a Dóri. Figyelj. Egy véget nem érős toj. Jobb lesz így neked. És arról megkóstoljunk bele. Kóstoljunk bele. Ez vicci. Igen. Ez nem csak így. Megdúl. Megérkeztünk a túrához, el fogunk itt indulni a kis hídon, és ez itt a trón. Induljunk el! Egy madárlást, és följöttünk nézelődni. Hát ha találunk vagy madárkát, vagy bármi más. Sajnos én meg ott hagytam a távszöveget. Úgyhogy nem tudom. Ügyes Korina. És találkozunk a szép már hamarosan végig megyünk, már ott van a vége. Hajá! Addig
Most itt a názdal, mert a legelején találtunk egy indián sátrat, és közben énekelgettünk és játszottunk. És le voltunk gyógyva. Na, most vége ez a túrának. Remélem tetszett ez a videó. Dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornánkra. És nézzétek meg a többi videónkat is, ha lehet. Vagy írjatok kommentben. Sziasztok!